ez látható így a kert felől. Ugye ott vannak a cserepek. Hát itt mindenféle törmelék. Lett szedve ugye az összes gerenda meg minden. Most ugye le van takarva. Szóval most így néz ki, kicsit kaotikus a helyzet, itt ugye az oldala, ott a padlásajtó volt, és most így állunk. Szóval, igen, egy kicsit káosz, és kicsit szana szét az udvar, és úgy néz ki, mint egy személytelep, de hát nem baj, hát most már szépen lassan jó lesz. Szerintünk úgy gondoljuk, hogy még nem lesz befejezve holnap, hanem majd a következő hétvégén, hát ilyen a harmadik hétvégénél fognak most tartani, vagy így tartunk, és akkor úgy gondoltuk, hogy így 4 hétvége. Meg majd jön konténer is október végén, mert ugye rengeteg ilyen szemét, meg ilyen mindenféle megint felgyűlöm lett, úgyhogy konténerünk is lesz, és majd megint lesz egy csomó konténerpakolás, meg minden. Szóval igen, nem unatkozunk, folyamatosan nem unatkozunk, És még amúgy nagyon sok tervem van, mert én most kitaláltam, hogy hát ugye alapból a konyhát már régóta fel szeretném újítani, de az még lehet egy kicsit odébb lesz, de hogy én a fürdőszobát fel szeretném újítani. És az a baj, amit kitalálok, az sajnos majdnem, hogy azonnal úgy lesz. És amúgy rohadtul nincs hozzá kedvem se, energiám már, mert már március óta folyamatosan dolgozunk és tevékenykedünk itthon, de meg akarom csinálni, hogy megfogjuk. De ez van. Képzétek el amúgy, hogy már nagyon szépek a pipieink. Ja, igen, egyébként, jaj, hogy mutassam, ezért is kell a konténer. Szóval, hát igen, így nem annyira látjátok, de olyan nagy pipieink vannak, és basszus, annyira nagyok is. És már kakas is olyan nagy. Amúgy szerintem már ebben a hónapban, vagy a jövő hónap elején már tojni fognak. Szóval már olyan nagyok. Igaz, Mázli? Nem érdeklem. Szia, Mázli! Nagy a terület, mi azt rohangáltál? Megmutatom másképp. Milyen kis nagyok már. Hát ez egy kicsit gazos, kicsit gázos. Ez nem annyira sikerült jól. De... nagyjából így ennyik.
Hát így néz ki most jelenleg a hátsó udvar és az istálló tető. Hát majdnem kész van az egész szerkezete. Aztán majd valószínűleg egy cserepek visszarakása jövő hétre marad, vagy az utáni hétre, attól függ, hogy hogy lesz csinálva. Folytatva lett az istállótető, és mindjárt meg is mutatom, hogy áll most az istállótető. Szóval, újra van csinálva, és azt hiszem igazából már csak a léceket kell felrakni, és utána mehetnek vissza a cserepek. A lécek ugye itt vannak, és a cserepek meg ott. A disznóvágós helységből, meg most ugye, mondtam, hogy el fogom mondani majd, hogy mi lett belőle, és most a pólókat, amit láthatatok az előző videóban, valahol vagyok a pólóban, hát ilyen egyedi készítésű póló. Büszke vagyok magamra, hogy megtermelem magamnak, és ugye ez látható a póló feliraton. Ide van írva a minta, és ugye azt én csináltam, vagyis hát igazából Ádámmal közösen csináltuk, de én találtam ki. Szóval ilyen, hát összedolgoztunk, és hát ebből majd sok, nagyon sok tervem van, és nagyon sok mindent szeretnék így ezekkel a mintákból. Egyelőre ennyit mondok csak. De a lényeg az, hogy nagyon sok ilyen mintám lesz, amit én csinálok, vagy teljesen én találtam ki, és talán még nem is láttam soha sehol. Írjátok majd meg kommentben, hogyha ti kíváncsiak vagytok az egyedi készítésű pólókra, vagy hogy egyáltalán mit szeretnétek, vagy mi az, ami szerintetek jó ilyen egyedi készítésekbe, nem tudom, akár vászontáska, vagy pulcsi, szóval ilyen dolgok. Meg azt is írjátok meg, hogy tetszik-e nektek. Mindig így ilyen kis csapatban vannak. Képzeljétek el, hogy már vannak tojásaink is. Mázli! Mit csinálsz? Én még így köntösben vagyok, ilyen nagyon elegánsan. Amúgy sajnos kettő kirepült, vagy igazából nem is tudjuk pontosan mi történt, de a lényeg, hogy kim voltak. Aztán megjelettek vágva a szánytollaik, de kettő sajnos meghalt, mert ez a kutya, ez a terelő, elkapta őket. És le kellett vágnunk, mert nem érték volna túl, sajnos. Akik ki voltak borulva azon, hogy én levágom a szánytollukat, meg hogy ezzel kínzom a csirkéket, hát azok most gondolkozzanak el, mert nem lett levágva időbe a szánytolluk, és sajnos el is pusztultak. Úgyhogy ahol van kutya, főleg ilyen puli, ilyen terelő, ott mindenféleképpen le kell vágni, de amúgy is, mert az egyik meg kirepült, és az erdőbe kergette az Ádám, és úgy hozta vissza az erdőből, szóval. Igen. Te? Így olyan kis aranyos vagy, mintha semmi rosszat nem csinálnál soha. Pedig csinálsz. Igen, csinálsz rosszat. Persze rögtön jössz, egyértelmű. Mázli, ne hajtsd a csirkéket! Ne csináld! Most annyian vannak. Szeretnék még venni egy jó párat, mert így csak napi kettő tojás van még eddig.
És többet szeretnék. Mászli. Mászli. Jó van. Itt meg favágás történik. Itt egy jó nagy pacfa volt. És hát már október van. Szóval... Már azért kell vágni, mert nagyon hűvös van bent a házba. Borzasztóan hűvös. Úgyhogy most Ádám összevágta, meg hasigatja. Egyébként itt is egy jó nagy ilyen bozótos akármi volt. Még odáig se lehetett bemenni, itt Ádám ezt így rendbe tette, és majd ott végig ezt az egész részt ugye meg szeretnénk csinálni, mert ide szeretnénk majd állatokat. De az úgy nem mostanában lesz. Meg rengeteg a szemét. Azt hiszem 2 vagy 3 hét múlva jön a konténer, és akkor azt a rengeteg szemetet, ami itt mindenhol még van, felhalmozva, azt bele tudjuk rakni, mert még sajnos itt is van. És nagyon csúnyán néz ki az udvar, úgyhogy lesz. A tetőszerkezet, mint ahogy látjátok, még nincs befejezve. Hát mindig valami más történt, mindig valami közbejött, mást kellett csinálni. Ádám közben egyetemre is jár, és akkor így hát hétvégén szombaton, meg pénteken is egyetemezik, és akkor hát így sokkal kevesebb az idő mindenre. Úgyhogy nem tudom, hogy hogy lesz csinálva, meg amúgy is most voltak szülinapok, meg nem is tudom, mindig volt valami, ami miatt nem értünk rá, szüleim nem tudtak jönni, vagy mi nem értünk rá, úgyhogy most hát sajnos ugyanígy áll. De ezt még meg kell csinálnunk a tél előtt, meg ugye még a fát is, még több fát vágni kell és hordani, mert hál' Istennek egyébként nagyon sok fánk van, ami már egy jó ideje, meg tavaly ide lett rakva, szóval kiszáradt. Csak össze kell darabolni, meg be kell tárolni a fásba, meg fűteni kell majd vele. Szia, Tita! Már mutatom nektek. Ez a fás. Ide már van berakva, hát majdnem 3 sor. Itt van, hogy vannak ilyen mindenféle, tudjátok, ilyen kis papír dolgok, meg ilyenek, ami a begyújtáshoz kell. Úgyhogy most egyelőre a fás az így néz ki. Mutatom a kertet, hát nincs mit hozzáfűznöm. De az biztos, hogy ez a kert neongáz. Az új hagymát, ami már nem új hagyma, azt fel kell szedni, meg még fel kell szedni a sárgalépát, és akkor ennyi, ami még megvan. Rengeteg paprikát, paradicsomot szedtünk le, meg ugye ilyen fűszerpaprikának valót, meg nagyon sokféle paprikánk volt, és akkor vannak paprikák, amik fel lettek akasztva, tudjátok, ez a piros paprika, így száraznak levesbe, akármi. A kert így néz ki, hát ennek vége. Itt van egy kutyaház, vagyis hát valami olyasmi, ilyen fedett hely, mert néha itt szokott hátul lenni az egyik kutyánk. Illetve képzeljétek el, hogy megbeszéltük Ádámmal, hogy ezeket a fákat mind kivágjuk, mert mind betegek, és semmi, hát lett termés mindenből, de mindegyik beteg volt. Csomó ilyen lyukas volt, meg tele volt pöttyöke, szóval betegek a fák, úgyhogy a fákat, az összeset ki fogjuk vágni, ültetni fogunk új fákat, meg valószínű, hogy a szőlő egy részét is kiszedjük, és itt akkor lesz egy jó nagy ilyen szabad terület, a hátsó udvar tudjuk folytatni. Vagy még nem tudjuk, de ez egyelőre így nem jó, ez így már nem maradhat, mert semmi értelme a terméseknek. És ez a nagy fa segíti azt, hogy nyáron hűvös legyen a házba, mert ott van a házunk, ugye, alatta. Úgyhogy őszi táj,
ősz az erdő közepén. Kellemes hallani, ahogy járkálnak a traktorok és a kamionok, mert ugye vágják a fákat és hordják be. Vagyis hát gondolom eladják őket. Folyamatos munkálatok vannak itt körülöttünk. Meg mi is végezzük a munkánkat, amiket kell többé, kevésbé, de mostanában sokkal többet foglalkozunk mással. Leginkább az ilyen weboldalas, meg saját vállalkozásos dolgokkal. Megmutatom magamat is, most ennyire futotta. Igazából azért vagyok köntösbe, mert egyébként így beteg voltam, vagyis hát így vagyok a héten. Még a torkom mindig fáj, meg folyik az orrom. És itthon vagyok, viszont csak azért jöttem ki, mert ugye pihentem, vagy pihenek. És azért jöttem ki, hogy megnézzem a tyúkokat. Vagy most már tyúkok? Már tojnak. De mindegy, azért jöttem ki, hogy nagyon hangosak voltak, és hogy biztos tojtak. És hogy megnézzem, hogy van-e tojás. Ezért jöttem egyébként ki, és akkor úgy gondoltam, hogy akkor már mindent megmutatok, hogy néz ki minden. Egyébként brutális, hogy mennyi falevél van már lent a földön, és mennyi van a fán. Mert már egy csomószor gerebjéztünk, meg most vettünk amúgy lombfúvót, mert a gerebjézés az már nem volt célszerű. Mindjárt megmutatom. Itt el lett fújva egy kupacra. Jó, a kupacot azt nem vittük el, de össze lett fújva, és már mi van itt? És basszus, nézzétek, hogy a fa. Hát ez most nem a legjobb szög, de nézzétek meg, hogy a fa, hogy tele van. Még fával. Levéllel, hogy tele van még a fa? Levéllel. Brutális, nem? És mi van körülöttem? Hát ennek soha nem lesz vége, szerintem ezt még télen is szedhetjük. Na mindegy, egyébként a cseresznye, meg megyfa, meg ilyenek azok már lehullottak. A levelek már semmi nincs. Fönt már csak alatta van. Azzal már nem lesz dolgunk, de ezzel még lesz. Itt majd téliesítenünk kell, mert ez még eléggé nyárias itt felakasztva a kis ágy, függőágy, meg grill, pedig már nem hiszem, hogy fogjuk használni. Na mindegy, úgyhogy hát nem sok minden történt, úgy, amit mi csináltunk, mert minden mással foglalatoskodunk, de viszont úgy ugye a természet az úgy csinálja a történéseket. Már szöllő sincs, ugye? Hát már október van. Úristen, nagyon durván elment ez a hónap, az egész szeptember, brutálisan. Imádom az őszi táját, imádom az őszt egyébként, a meleg után imádom, nagyon feltölt, csak sajnos most másképp alakulnak a dolgok, most más a fontos. Weboldalak készítése, egyeztetése, meg ugye elkezdtük a saját termékeinket csinálni. Ugye a saját termékeink, láttatok már rajtam egy pólót, de viszont nagyon sok minden más csináltunk. Hát én tervezem meg, hogy milyen legyen a szöveget, a mintát, minden. Így fejben tervezem meg. Ádám viszont megvalósítja annak a pólómintának az elkészítését, és ő rakja így pólómintára, meg minden, meg ugye Ádám csinálta a weboldalamat is, a webshopomat is. Most már feltöltögettünk a webshopra egy csomó mindent. Majd megmutatom, hogy mik készültek, de most ugye hát október van, hamarosan jön a karácsony, nyilván még nem itt van a nyakunkon, de azért már lehet gondolkozni ilyen karácsonyi ajándékokon, karácsonyi szetteken, mert azért hát akik valamit árulnak, azok már októberben vagy szeptember végén elkezdik ezeket így megvalósítani, legyártani, stb. És nagyon sok ilyen karácsonyi szettel készültünk, ilyen pólók, akár kismamáknak, meg ugye leendő apukáknak ilyen szett így a karácsonyfa előtt, alatt, vagy ilyenek, ilyen bejelentőnek, hogy kisbaba lesz, meg ilyenek, meg van újdonsült anyukáknak, apukáknak is, ugye a babával egy ilyen szettünk, babának ugye az első karácsonya, anyukának első karácsonya anyukaként, meg ugyanez ugye apukaként, úgyhogy ilyen szetteket csináltunk, és állítottunk össze, meg csináltuk meg a mintákat, amik hamarosan majd rendelhetőek lesznek, mert hát majd addig nem rendelhetőek, ameddig ezt nem teszem hivatalossá, mert ugye nem szeretnék semmit feketén csinálni, mert ugye pénzem lesz belőle, már rengeteget belefektettem,
már, vagyis hát nem én, hanem Ádámmal mind a ketten, mert már hát ilyen 150 ezer forintunkba lehet, csak az, hogy megvettük az anyagokat, hogy megvettük az előkészítéshez való alapanyagokat, úgyhogy már nagyon-nagyon sok pénzünk van benne, de bízom benne, hogy megéri, vagy meg fogja érni, és bízom benne, hogy más is fog rendelni, meg másnak is fognak tetszeni, amiket mi csinálunk. Hát nyilván nem örülnék annak, hogyha nem venné senki, de legalább magunknak akkor tudunk csinálni egyedi pólókat, vászontáskákat, meg mindent, szóval, hogy legalább akkor magunknak, hogyha másnak nem, de bízunk benne, hogy másoknak is tetszeni fog. Egyébként most ugye anyukáknak van, kismamáknak van, van egyébként ilyen baba bejelentő buddy is, mert ugye az is elég népszerű, és próbáltam ebbe az irányba elmenni, de ugye vannak ilyen az életünkhöz kapcsolódó minták is, ugye a termelés, ilyen zöldséges, büszke vagyok magamra, hogy megtermelem magamnak megnevezésű minták, pólók, két változata is van, van vászontáskában is, de szeretnénk csinálni egyébként háziasszonyoknak is, majd egyedi kötényt, vászontáskát, pólót, aki nagyon szeret sütni, kertészkedni, akármi, szóval, hogy nagyon sok félében gondolkozunk, és mindet meg szeretnénk majd tervezni, vagyis hát én álltam meg, segít a megvalósításba, és tényleg nagyon szeretnénk így több irányba elmenni, ilyen ajándéktárgyak igazából, amikre így szeretnénk menni így ajándéktárgyaknak az irányába. Úgyhogy nagyon sok ötlet van, nézzetek meg a weboldalamat, nagyon sok mindent találtok rajta, és ugye azon belül a webshopot is, nézzetek meg a termékeimet is, és ide ki fogom alulra írni, hogy találjátok meg a weboldalamat, és ott majd megtaláljátok a termékeimet is, meg írok a legjobb barátnős csoportról is, ugye, amit csináltam csoportot, hogy a nők, akik magányosak, egyedül érzik magukat, vagy már nincs barátnőjük, vagy van, de már nem olyan a kapcsolat köztük, vagy elfoglalt a másik fél, vagy ilyenek. Szóval, hogy meg tudjanak ismerkedni nők a nőkkel. Nem kimondtam, hogy barátnők legyenek, de hogy legyen egy kapcsolat köztük, hogyha ugye szimpatikusak egymásnak és működik. Szóval, hogy erről is írok, hogy ezt miért csináltam, ez hogy van, ott megtaláljátok, hogy hol lehet csatlakozni ehhez a csoporthoz, és nagyon sok ilyen pozitív visszajelzés van, hál' Istennek erről is, és nagyon sokan megtalálták a barátnőjüket, csoportban többen posztolták már, hogy megtalálták a barátnőjüket, írnak róla a közös képek, szóval nagyon hálás vagyok, illetve nagyon sok segítség is megy ugye egymásnak, vannak azon belül a chat csoportok, anyukáknak való csoportok, újdonsült anyukák is szoktak benne beszélgetni, tanácsot kérnek, segítenek egymásnak, meg nagyon sokféle csoport van, és tanácsokat kérnek, adnak egymásnak, beszélgetünk minden, nyilván néha előfordul nézeteltérés is, mert nem mondom, hogy nem, mert az nem lenne igaz, de erről is írok, és megtaláljátok a csoportot azon az oldalon is, meg ugye írok erről a tanyasi életről is, amit ti láttok videóban, de írok is róla, illetve képek is megtalálhatóak róla augusztus közepéig nagyjából. Megírok magamról is, hogy mivel foglalkozom, úgyhogy ha érdekel bármi is, a termékeim, a barátnős csoport, hogy mivel foglalkozom én magam, ez a tanyás dolog, akkor nézzetek fel a weboldalamra. Hamarosan érkezni fogok, jönni fogok, mesélni fogok bővebben, hogy mi történik, hogy van, meg most már kezdünk visszatérni a mindennapokba, mert utolértük magunkat ezzel a weboldalas termékkészítős témával, úgyhogy most már jönni fogunk vissza, és csinálni fogjuk itthon ezzel a dolgokat, fel fogom menni videóra, mert ugye attól függetlenül, hogy itthon az elég sok minden történik, mert Ádám elég sok mindent csinál minden nap, meg van, aki jön segíteni. Nagyon sok minden történik, de nem tudom videóra venni, mert egyszerűen nincs rá időm, én mással foglalkozom, még Ádám ezt csinálja, én azt csinálom, ezért nem készültek videók, pedig egyébként a földeknél is már Ádám többször volt kint traktorral, most volt kaszálás is még, meg most lesz bálázás is, meg most már lassan vetés is lesz, meg trágyázás, szóval, hogy megvettük a lucerna magot is, mert az egyik földben lucerna lesz, amit én szerettem volna, mert szerintem a lucerna egy tök jó dolog, meg pénz is van benne, meg az ugye évekig benne marad a földben, nyilván többet kell gondozni, de szerintem ez egy tök jó dolog. Úgyhogy, na mindegy, majd a következő részben bővebben, remélhetőleg bővebben fogom hozni az információkat, és majd megyünk ki a földekhez, meg minden, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok arra, hogy most milyen lesz az ősz,
És a befejezésre, a tetőbefejezés, meg itt az elpakolás, rendberakás, favágás, földek, minden, akkor a következő videóban is tartsatok velünk. Sziasztok!